Juan de Fuca övezet 25,2 mérfölddel Washington állam felszíne alatt. Luke Perry, Dolmány Attila. Rick Roberts, Varga Gábor. Michael Dorn, Vas Gábor. Utazás a föld mélyére. További magyar hangok. Rutkai Laura, Andrész Kati, Sesták Szabolcs, Magyar Bálint, Stern Dániel, Jantyik Csaba. Magyar szöveg Bajnok Gábor, hangmérnök Hidvégi Csaba. Vágó Mendre János, rendezőasszisztens Szász Andrea, gyártásvezető Boskó Andrea. Szinkronrendező Ullmann Gábor, producer Kovács Zsolt. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Synchron Systems készítette. Colfax, Washington állam. Reggel 5 óra 15 perc. Ezzel a kutyával. Szerinted? Sosem szokott így ugatni. Miért? Most hogy ugat? Látott egy mosómedvét. És mindjárt elhallgat. De nem! Akkor nem így ugatna. Meg kellene nézned. Egy pillanat az egész. Jól van, te hajcsár. Jó, jó. Megyek már. Gyerünk! Muszáj, hogy mindig mindenki rád figyeljen. Hát tudnád, hogy itt mi dolgom lenne? Na jó, találtál valamit abban a kútban? Hülye dög. Jól van. Lássuk, mi bosszant ennyire. Nincs benne semmi. Na ide figyelj. Most szépen visszamegyek. De ha megint meghallom a hangod, akkor kicsinállak. Komolyan.
8 órával később, Pierce megye, Washington állam. Magánterület, átjárni tilos, az illetéktelen behatolókat pont. Talán megfeszítik? Nem, ennél rosszabb lehet. Szerintem kasztrálják. Vagy talán megkorbácsolják újra divat. Tényleg? Mondjátok, miről beszéltek? A tábláról, amely szerint tilos az átjárás. Lekapott róla a büntetés. Lehet, hogy jutalmat ígért. Mondjuk pénzdíjat. Az illetéktelen behatolókat megjutalmazzák. Csak tudnám, hogy szereztetek ti ketten doktorátust. Úgy emlékszem tőled? Nézzétek. Magas széndioxid szint. De még milyen magas. Igen, és egyre emelkedik. Itt valami tényleg nincs rendben. Ha ez így megy tovább, előbb-utóbb nem tudunk lélegezni. Ellenőrizzük a vizet. Ezt nézd meg! Látom, az ilyentől mindig kiakadok. Furcsa. Jaj, ha te is kiakadsz, az nem jelent jót. Megvilágosodása lesz. Ozmium nitrát. A vízben? Az lehetetlen. Nem, neked nőt szerezni, az a lehetetlen. De hogy az egyik legritkább ásvány legyen ebben a vízben, az valószínűtlen. Megölik. Mi van? A betolakodókat megölik. Ezt bízzátok rám. Jó. Az állami egyetemtől jöttem, és... Hiba volt, kisdiák. Kapjuk el őket! Húzoljunk innen! Gyere, szedd a lábad! De te is! Kondíznom kellene. Úgy látom, leráztuk őket. De vissza kell mennem a tüdőmért. Van annál fontosabb dolgunk is, gyertek! Rendben! Nem nekem való ez a terep munka. Ozmium nitrát? Úgy tudtam, csak lávafolyások környékén lelhető fel. Úgy van. És ezen a területen még senki sem tapasztalt semmilyen lávafolyást. De nekem nagyon úgy tűnt, mintha lábafolyást láttam volna. Gyerünk a laborba. Sorold a kijelző megjelenő számokat. 9,3, 9,5. Jó, 10 is fél és 11 is van. Honnan tudtad? Jake, mi folyik itt? A veszélyes zóna terjed. Délután 2 óra 57 perc, Seattle, Washington állam. Jól van. Azonnal indulok hozzád. Thank you.
Nemzeti Katasztrófa Központ, Spokane, Washington állam. Csak röviden ismerni akarjuk a tényeket, mielőtt bármit nyilvánosságra hozunk. Az elemzés kimutatta, hogy valamilyen szeizmikus mozgásról van szó, milyen a földkéreg alatt. Ki mondta ezt? Dr. Drake. Palmer Drake is itt van a környéken? Ugye csak véletlen. Mint mondtam, még kevés az információnk. Örülnék, ha felgyorsítanák a dolgot, egy órán belül tájékoztatnom kell az elnököt. Együtt fogjuk őt tájékoztatni, és olyan gyorsan, ahogy csak lehet. A helyes következtetésről. Nem fogom alaptalanul a mély tervet okolni. Nyugi. Drake itt van? Vár minket. Jól látható, hogy egyes külvárosi területek épp úgy komoly károkat szenvedtek, mint maga a belváros. Otthonok százai pusztultak el, és még órákig tart, míg minden összedőlt épületet átkutatnak esetlegesen bentrekedt túlélők után. Eddig a legtöbb áldozat és a legnagyobb kár az ötös főút több szakaszán is bekövetkezett szerkezeti károsodása nyomán keletkezett. De a pusztító rendszer nyomai a térség egészében mindenhol tapasztalható. Jöttem, ahogy csak tudtam. Az első jelentések szerint a rengés... Marsha Crawford már itt van Fielding tábornokkal. Ránk akarják kenni az egészet. Mit kennek ránk? A földrengést? Azt. Késé paranoiás ötlet? Geológusok szerint a Juan de Fuca tektonikus lemez... A rengés epicentruma jóval a felszín alatt volt, méghozzá 25 mérfölddel alatta. Lehet, hogy csak véletlen. Szerintem is a kéreg feszültség okozta, de hogy győzöl meg erről bárkit, ha közben nukleáris gépekkel fúrod a környéket? Többször is ellenőriztük a szélárdságot a fúrásoknál. Elszámoltunk volna valamit? Nem. És ehhez nincs is semmi közünk. De Crawford babérokat akar magának. Sosem támogatta ezt a kutatást. Kit érdekel, hogy mit akar Crawford? De mi voltunk odalent, és nem zárhatjuk ki, hogy közünk van a rengéshez. Én sem zárok ki semmit. Viszont valós képet akarok látni. Ez nem elég valós neked? Időközben a Seattle környéki kórházak folyamatosan kérik a véradók jelentkezését, hogy ellássák a szükségleteket és elegendő vért tartani. Jól mondta, Jake. El ne kezd. Szóltál neki? Nem. És nem is fogok. Ez komoly hiba. Te nem merted kirúgni. Én igen. Úgyhogy most már semmi köze hozzánk. Világos? Fielding tábornok. Dr. Drake. Marsha Crawford. Doktor úr, kíváncsi vagyok, milyen terjengős és öntőmienező magyarázata van mindenre. A végzetes lemezmozgások okai és hatásai, írta Dr. Jake Rollins. Bizonyos állatok érzékelik a szennyezést. Washington Állami Egyetem, délután 3 óra 40 perc. Talán a föld magjának elektromágneses rezgéseit érzik. Vagy az oregánót, amit adtam nekik. Elfogyott a kajájuk. Hagyd békén a halakat, inkább segíts összeszedni a szükséges aktákat. Milyen címszóval? A címszó mély. Mély kéreg adotti energiaforrás. A H betűnél lesz. Igen, ott. Meg is van! A mély fúrás lehetséges következménye. A ma reggel mért adataink megegyeznek a 4 évvel ezelőtti modellemben kimutatottakkal, amely hatalmas töréssel számolt a föld kéregben. Na hát, ez megmagyarázza a lába kitörést. És talán ő is része volt a modellnek? Ki ez, Jake? Egy régi barát. Dr. Jake Rollins? Igen. Elnézést, hogy megzavarjuk, de velünk kell jönnie. Ki kéri ezt? Az Egyesült Államok elnöke. Jönnie kell, azonnal. Már is megyünk. Csak Dr. Rollins uraim. Sajnálom. Nem, ők is jönnek. Ők a munkatársaim, és bár nem tűnnek zseniknek, higgy el, azok. Ha én kellek, ők is kellenek. Nemzeti Katasztrófa Központ, Spokane, Washington állam. Itt a legfrissebb jelentés a Fehérházból. Feszültség. Igen.
Seattle fele megsemmisült, és csak ennyit mondjak az elnöknek. Rendkívül erős volt, én is tudom, de nem példátlan az eset. Kezdettől fogva Palmer irányítja ezt a programot. Nyilván tudja, miről beszél. Ez igazán remek. Én mégis azt javaslom majd, hogy végleg zárjuk le ezt a kísérletet. Én meg azt, hogy ne zárjuk le. Hiba lenne elhamarkodott döntést hozni, amíg nincs kellő információnk. Igaza van, a kutatás kritikus ponthoz érkezett. Nem zárhatjuk le a tények ismerete nélkül. Tények? Tények, tessék! Itt egy feljegyzés, melyet dr. Jake Rollins írt még a program fejlesztési szakaszában, és melyben felhívta a figyelmet a fúrások mellékhatásaira. Persze. Olyan mellékhatásokra, amelyek megegyeznek azzal, ami történt. Nézze, dr. Rollins hazárdjátékos. Röfölt, és most bejött neki. Engem sikerült meggyőznie. Dr. Rollins, örülök, hogy újra látom. Mrs. Crawford? Ő Fielding tábornok. A többieket ugye ismeri. Hogyne. Kész időutazás. Gondolom már megkapta a legfrissebb jelentést. Igen. És mi a véleménye a helyzetről? Nos, nem vagyok vallásos, de a biblia elemzők ezt úgy neveznék, hogy Armageddon. Ugyanez őrültség, ezt nem is hallgatom. Hol mész, Palmer? Seattle-be? Elég ebből. Szerintem is elég ebből. Szerintem is elég volt a szemfényvesztésből. A mély fúrásaid belevágtál, nem igaz? Hogy honnan tudom? Annyi ozmium nitrát van mindenhol a vízben, akár az alga, és ma reggel még egy lávafolyam elől is futottam. Mi a fenébe fúrtatok bele? Ennek semmi köze a mély fúrásokhoz, Jake. Fogadjunk megint előadta a csinos kis meséjét a feszültségről. Ezt már tényleg nem hiszem el. Mindvégig óvatosak és elővigyázatosak voltunk. Többször is átszámoltunk mindent. És így senki sem felel semmiért. Jake! Tévedsz! Csak egy kiszámíthatatlan természeti csapás volt, és pont! Nem! Irigykedsz, mert a mély programunk sikeres, és annyi energiát nyerünk belőle, ami 100 évig elég lesz. Egész Észak-Amerikának! Amerikának? Addigra nem marad belőle semmi! Fogalmad sincs, hogy miről beszélsz! Az egész földgolyó ketté fog szakadni az energia utáni hajszád miatt! Ketté szakad a bolygó? Ugye ez azért túlzás? Nem túlzás! És neki köszönhetik! Tudod, mi ez? Ó, ne segíts! Spartan GT, szuperkomputer! Épp mondtam volna! Vajon hova viszik? Tudjuk meg. Dologra. Minden azt mutatja, hogy a földkéreg lemezei a csendes óceán mentén egészen az aleuti árokig mind elmozdultak. És ez mit jelent? Belefúrtatok valamilyen gázzal teli üregbe. Ezt meg honnan veszed? Ez az egyetlen magyarázat a történtekre, Palmer. Ebben nem lehetsz biztos. Kell lenni más magyarázatnak is. Mint micsoda kerem, mint a földkéreg természetes görbületi feszültsége, nem hiszem. Te is tudod, hogy nem erről van szó. Közérthetően kérem. A kéreg lemezek. Mikor a felsértett üregből a gáz kiszökött, a felette lévő lemezek megrogytak és elolvadtak. Egyre több lett a folyékony magma. A magma nagyobb nyomást eredményezett, és valahol ki akart törni. Ez a helyzet vulkánkitöréskor is. Mint mondjuk ez a lekvárosfánk. Látja? A lekvár benne legyen a magma. Ha a fölötte lévő lemezek rászakadnak, a lekvár valahol utat tör. Vagyis egyre rosszabb lesz a helyzet. Hát lekvár van bőven. Tábornok? Látom, Jake, csöppet sem változtál, most is imádod a gyászbeszédeket. Ez a te temetésed, Palmer, én csak meghívott vagyok. Mindannyiunk temetése lesz, ha nem találunk ki valamit. Ezért kell folytatnunk a programot, hogy megoldást találjunk. Milyen megoldást? Mi fúrsz egy még nagyobb lukat a föld közepébe? Elég a vádaskodásból! Én csak egyetlen megoldást tudok. Akármi is történt odalent, az csak odalent lehet helyrehozni. De ha leállítatod a programot, akkor semmi esélyünk nem marad erre. Azonnali hatállyal felfüggesztem a programot, amíg nem látunk teljesen tisztán az ügyben. Ez az én programom. Magának nincs joga ehhez. Hogy ne lenne? Kell a beleegyezésem. Amit nem kap meg, amíg nincs konkrét bizonyítéka. Konkrét bizonyíték? Mondja, merre járt a maga figyelme az elmúlt 20 percben? Hát, Jake érvei elég meggyőzőek voltak, de Palmer az ész a programban, kezdettől fogva. Nem hagyom, hogy félreállítsák. Eszembe se jutott bárkit is félreállítani, de muszáj keresnünk valami megoldást.
vegye sorra egy ilyen döntés összes következményét. A felelősség kapcsán akár a kormány is megbukhat. És akkor a maga karrierjének is vége lesz. Komolyan azt hiszi, hogy engem most a saját karrierem érdekel? Nézze, csinálja úgy, ahogy mondtam. És a végén mindketten hősök leszünk. Aminek akkor van értelme, ha lesz még emberiség. Tábornok. Rendben, Jake. Elfogadjuk a magyarázatát. Hogy lehet helyrehozni? Itt van két társam, de mert Kerem végezte a fúrásokat, rá is szükségem lesz. De uram, én tudom a legtöbbet a mélykérekben végzett fúrásokról. Tudja, a tankönyvek az osztálytermekbe valók, és ott nagyon jók, nekem viszont konkrét tapasztalataim vannak. Rendben, akkor együtt a csapat. Dr. Rollins, csatlakozzon Dr. Drakehez és Dr. Westhez, hogy kitalálják, mi a teendő. 48 órájuk van. De... Nincs semmi de. Ez parancs. Úgyhogy dolgozzák ki a javaslatukat. Tacoma, Washington állam, este 7 óra 57 perc. Bármennyire is pusztító, nem a földrengés itt a fő gond, hanem a lemezek beomlása. Vagyis a lemezek alatti rétegé. Úgy van. Valahogy alá kell támasztani, különben tovább olvad, és még több lesz a magma. Ha tudnánk, hogy a lemezek mekkora energiától mozognak. Ugyanakkor a energiával visszafelé is mozdíthatnánk őket. De mivel tudnánk ezt kiszámolni? Növény! Oh! Vigyázzat, gyerekkel vagyunk. Hát ez meg mi? Nos, tudjátok mi ez? Ez Spartan GT szuperkomputer. Épp mondták volna! A Spartan GT szuperkomputernek 15 Protech mikroprocesszora van, melyek egyenként 7,5 gigahercesek, és összesen több mint 3 terabyte meghajtó kapacitásra képes. Ez igen. Gondoltuk, még jól jöhet. Hol szereztétek ezt? Van itt egy haveruk. Csak várni kell néhány percet, míg kellően felmelegszik. Jó, addig levegőzöm egyet. Jól vagy? Hát, fogjuk rá. El sem hiszem, hogy te is benne vagy ebben. Ne kezd el. Tudtad, mi történhet? Kérlek, most ne papoljál erről nekem. Én csak ennyi idő után sem tudom megérteni. Jake, korlátlan lehetőséget kaptam, hogy felépítsem azt, amit mindig akartam. Én pedig megtettem, mint bármelyik tudós. De személyes ügyeddé vált, amit nem tesz egy tudós. De már fáraszt, hogy magyarázkodjam neked. Már nem vagyok ugyanaz a nő, aki felnézne rád nagy kerek szemekkel. Téged az dühít, hogy a saját utamat járom, és nem a tiédet. De az utak nem számítanak. Nem, csak is az utak számítanak. Akkor mi dühít? Hogy kérdezhetsz ilyet? Magadtól nem látod? Én másról beszélek. Tudod, hogy miről? Hogyne. Ne hízelegj magadnak, ami elmúlt, az már réges-régen elmúlt. Igen, már régen. Hé, Jake! A Spartan kész, és Palmer már futtatja rajta az első számításokat. Pontosan mekkora erejű robbanás kellene? A számítások szerint 4000-szer nagyobb a hiroshimai atombombáénál. Az Isten szerelmére ez őrültség. Különben ez történik. Ez itt a csendes óceán körüli vulkánláncolat. A következő napokban a magma szint emelkedni kezd, és a vulkánok kitörnek. Olyan hamu felhő képződik majd, amilyet még sosem látott ez a világ. Ez a helyzet. Értsék meg, itt a világunk megsemmisüléséről van szó. Palmer, Karen, egyet értenek? Attól tartok, igen.
Muszáj lesz robbantani. Sajnos igen. Össze tudsz szedni ekkora tűzerőt? Hát, ha muszáj, akkor összeszedem. Már csak azt kell kiszámítanunk, hogy hol robbantsunk. Nyomtasd ki. Nézzétek! Hát így néznek ki a számítások. Ennyi szeizmikus erő hat pontosan a kéreglemezekre. Deckard. Igen? Add csak ide. És pontosan ezekre a helyekre kell elhelyeznünk a robbanóanyagot. A Spartan szerint két robbantás is kell. Kettő! Azt mondtam, hogy mindent adjatok ide, gyerünk! Mindjárt megkapod. Jól van. Ez itt a kéreg alatti terület és a magma mennyisége, ami a következő 72 órában várható, az... Ez helyes? Az utolsó számjegyik. Szentég. Mi az? Mi a baj? Egyre rosszabb a helyzet. A Spartan szerint a robbanóanyagot 25 mérföldre kell levinni a felszín alá. Tehát robbantunk. Mount Adams, Washington állam. Ha a Cascades felébred, kifutunk az időből. A bányautat használjuk eddig a pontig, majd tovább a hasadékban kell megtennünk 10 mérföldet. Biztos, hogy mélyebbre tudunk jutni? 25 mérföldre? Nézd meg, mit épített Kerem. Ennél szebb vakondot még sosem látta. A bányászok 15 mérföldnél megállították, nem mentünk lejjebb, de ez a vakond megállíthatatlan. Elvisz bárhová. Szerencsére ez a terület nagyon is aktív volt valamikor. A lávacsatornákkal időspórolhatnánk talán, ha azokon keresztül járjuk be az egész utat, nem kell kőzeteken átverekednünk magunkat. Semmilyen kőzet nem akadály. A kemény kőzet igenis akadály. A MIG program központja Port Angeles közelében, Washington állam. Csak geotermikus energiát használunk az egész területen. Már ez is elég volt az elmúlt két év bányászati tevékenységéhez, de... 8 hónapja jött az igazi felfedezés. Folyékony trícium. 12 mérföld mélyen, mint valami természetes vízforrás. Elegendő a fúziós reaktoraink táplálására a következő 100 évben. Kösz, öreg, de előbb megnézzük a büfét. Mintha újra találkoznál a régi szeretőddel, nem igaz? Ne aggódj, nem várok elismerést. Minden olyan lett, ahogy elképzeltem. Ezzel nem mondom, hogy nem számítok rád, de... Kicsit... Ugye... keserédes. Látni, hogy más valósítja meg az álmaidat, amikor te is megtehetted volna. Palmer, közelebb hoztad vele a világot a pusztuláshoz, mint valaha bármi is. Ez nem keserédes, csak keserű. Dr. Drake. Tábornok. McEwen őrnagy, Dr. Drake. Gratulálok, uram. McEwen őrnagy és csapata kutatta a programból nyert energia felhasználhatóságát. Katonai célokra. Amerikai célra, Dr. Rollins. És szerencsére hozott is nekünk valamit. Lekicsinyítettük a maga fúziós reaktorát. Egy robbanófej aktiválja a magot és... Kész is a bomba. Az ereje egy 4000 megatonnás atombombáival egyenlő, de csak minimálisan radioaktív. Miért ilyen meglepett, Dr. Drake? Logikus alkalmazása a technológiának. És ha visszanyomjuk vele a kéreglemezeket, elkerüljük a globális katasztrófát. Az őrnagy és Hayward százados is csatlakozik a csoporthoz. Csak ők ismerik a reaktorokat aktiváló kódot. Világos? Jó. Van kérdése?
Nincs. Feltéve, ha tényleg nem sugárzik. Hát, akkor egy óra múlva indulhatunk. Menjünk. Egyes geológusok szerint a Mount Adams vulkán aktivizálódása és az annak jeleként megmutatkozó gáz és hamufelhő a magma nyomásának veszedelmes megnövekedésére utal. Bár Longbeli geológiailag szintén aktív övezetnek számít, ott a felszínen semmilyen esemény nem volt tapasztalható az elmúlt 500 évben, és első alkalommal jegyeznek fel lávageyzír megjelenést az Egyesült Államok ezen a területén. Ez igen. Ez igen. Hihetetlen. Még alszik, de ha felébresztem, akkor az lesz. Kérem. Ez így is az. Köszönöm. Hülye neve van. Tessék. A neve? Lenyűgöző egy szerkezet, de... Hogy ez... Vakond? Végül is föld alatt közlekedik. Hogyne, akár a vakond, ezt értem. De mondja, hány éven keresztül építette, és 2 perc alatt döntötte el a nevét. Ezzel az erővel lehetne hörcsög is. Megtennéd, hogy békén hagyod? És most tűnés. Mondjuk Apol. Az egy név. Az egy név. 45 perc az indításig. Itt az ideje beöltöznünk. Igen. Értettem. Kérem. Mikor lett ebből fegyverkezési program? Komolyan úgy képzelte, hogy ez csak az üzemanyagról szól. Ezt miért nem mondták el nekem? Nem kell sem az engedélye, sem az áldása az ügyre. Bármi, amit épít, feltalál vagy felfedez, a kormány tulajdon. Eddig is megkapta, amit akart. Magáé a világ. Szia. Szia. Ez micsoda? Korábban nem láttam. Talán elcsúsztál, mikor zuhanyoztál? Vicces vagy, de nem. Csak néhány bika előfutottam Pamplónában. Mindegyik elől nem sikerült? Nem. Tényleg nem. Mióta futkosol te bikákkal? Nagyjából azóta, hogy te ilyen rövid hajat viselsz. Tábornok! Mit mondott ezeknek a tengerész gyalogosoknak? Hogy a katonai protokoll szerint járjanak el. Ez mit jelent? Nem születésnapi petárdákat küldök le velük. Olyan parancsot adtam, hogy szükség esetén tegyenek meg mindent, amit lehet a küldetés sikeréért. A küldetés azonos azzal, amit én ismerek, igaz? Tudja, valahogy nem tetszik az érzés, hogy kihagy valamiből. És az elnöknek sem. 3 elnököt szolgáltam ki a jelenlegi előtt, de egyikük sem kérdőjelezte meg, hogy a döntéseim helyesek-e. Ha van olyan döntése, aminek köze van az úthoz, akkor tudni akarok róla, mielőtt meghozná. Világos? Thank you.
Maga jó katona százados. Azt mondják, mindenre odafigyel. Igen, uram. Meg kell adni, ez tényleg lenyűgöző. Szépek ezek a kijelzők, színes műszerek. A tévéműsor is lenne, tökéletes lenne. Te akarsz navigálni? Miért ne én navigálnék? Tudod, hogy értek hozzá. Mint azon a Joshua Tree betett kiránduláson. Ahogyan, Palmer, hagyd ezt. Gyerekek voltunk. Bolyongtunk a sivatagban, még kifogyott a benzin. Tipikus makacs Jake Rawlins húzás. Ha lett volna ilyenünk, másképpen lett volna. Ezzel gyerekjáték. Azóta is tartozol a vontatásért. Srácok, ebből elég. Munkára, Palmer. Központi vezérlés. Központi vezérlés. Kész. Fúrófej vezérlés. Fúrófej vezérlés. Működés kész. Fúziós folyamat. Ellenőrizve. Kommunikációs hálózat. Működőképes. Kabinnyomás stabilizátor. Működik. Termoporlasztó. Tökéletes. Magma diagnosztika. Működik. Szénhidrogén rendszerek. Ellenőrizve. Átállás saját meghajtása. Átállok. Minden rendszer tökéletesen működik. Központ, indító parancsot kérek. Megkezdem a visszaszámlálást. Jól van, fiúk. Hátizsákot fel. A koordináták? Megvannak. Mind betöltve. A vakont kész. Úgyhogy most elbúcsúzunk. És reméljük, épségben térünk vissza 22 óra és 7 perc múlva. Várom az indítási parancsot. Értettem, Bakond. Kiadom a parancsot. Ismétlem, kiadom a parancsot. Akkor gyerünk. Utat, bátor lelkek! A seattle-i földrengés volt a kezdet, de ma reggelre pánik és félelem töltötte el az észak-amerikai kontinens valamennyi lakóját. Szakértők szerint a mögöttem látható hamufelhő újabb katasztrófa előjele. És bár senki nem képes megjósolni a fokozódó vulkáni tevékenység várható mértékét, vagy a pusztítását, mindenkit egy kérdés foglalkoztat. Vége lesz-e? Vagy ez maga a vég? Maradjanak velünk, hogy mindig értesüljenek a friss hírekről. Úgy látom, ez az út simának ígérkezik. Hát, leegyszerűsítve ez a kabin olyan, mint egy légbuborék. Mindig vízszintes. Ez jó. Nem szerettem volna az egész utat a műszerfalra kenődve tölteni. Ezt vegyem dicséretnek, ha? Én annak szántam, jelentős dicséretnek. Ezzel persze még nincs vége. Vigyázz, később nehogy kies a nadrágodból. Elérték az utolsó aknát, ez tök jó. Aktiváljuk a fúrófejet? Fúrófej aktiválás, indul. Központ, a következő szakaszhoz a fúrófejet teljes fordulatra állítom. Bemennek a láva csatornába.
Dr. West, felállhatnék? Persze, nyugodtan álljon csak fel. Mivel vágod át a sziklákat? Ultrahanggal? Tippel. Tippel? Igen. Termóionos plazmaporlasztóval. Termóionos plazmaporlasztóval, az jól hangzik. Gyémánttal vizsgáljuk meg a szilárdságot. És ha gyémántnál szilárdabb anyagot találunk, akkor jön a tipp, ami még erősebb. A kobalt tartalmú anyagai jól jöttek az ömböl háborúban. Az égő olajmezőkön keletkező hőnek is ellenálltak, lenyűgözőek. Máshol is szeretnénk alkalmazni. A katonai alkalmazások engem egyáltalán nem érdekelnek, őrnagy. Nem boldogít, hogy a találmányaim tömegpusztító fegyverekké válnak. Mitől ilyen ideges Palmer? A sok gyors kajától. Nem kérek. Hey, nem tudtam, hogy ellopják a munkámat. Palmer, a védelmi költségvetésből kaptál pénzt. Mit reméltél, mi történik? Könnyű egy meccset a partvonalon túlról kritizálni. És te vagy az edző, aki nem veszi észre, hogy már rég nem ővé a csapat. Kitörése közvetlenül az új-zélandi Aucklandben tapasztalt erős földrengés után azt mutatja, a keleti zóna is aktív lett. Ahogy Jake megjósolta. A csendes óceán környékén is megismétlődik. Az éjszakai láva kitörés az alaszkai Didaptban ugyanakkor azt igazolja, hogy Észak-Amerikában is egyre erősebbé és gyakoribbá válik a geológiai aktivitás. Változatlanul egy kérdés foglalkoztat mindenkit. Vajon még hány előre nem jelzett lávakitöréssel kell számolni szerte a világon? Kemény kőzet van előttünk. Igen. Ami elzárja a lávacsatornát. De a tip egy perc alatt felszabadítja az utat. McEwan őrnagy, hogy van? Várom, hogy elkezdődjön a mozi. Vakond a központnak. Aktivizálnám a tippet. Vétel. Központ, válaszoljon. Mi történt? Nem tudom, valami zavarja az adást. Karen, itt Fielding tábornok. Nem értjük tisztán. Megismételni? Központ, válaszoljon! Mi a baj? Irány a mélység. Nem tudom, nincs kapcsolat. Mi a fene ez? Gravitáció. Túl erős a gravitáció. Az öveket! Mitől erősödött fel ennyire? Az erőtértől. A láva folyamnak mágneses erőtere van. Bele fogunk zuhanni, tűnjünk el innen! A tipnek idő kell, még üzemkész lesz. Mit művelnek? Oldalirányba mozognak. Karen! Gyerünk! Mi lesz, Karen? Nyugalom! Gyerünk!
így neki ütközünk! Ez bír csak rám, rendben? Karen! Kapaszkodjatok! Indulhat! Van olyan, mint a békafuttatás? Éppen olyan. Komolyan? Számított valamit ez a kis kitérő? Eltértünk, most írom be az új koordinátákat. Palmer, nézzük, visszatérte a kommunikáció. Rendben. Wakanda központnak hallanak? Központ, válaszoljon, itt Wakand. Most aztán igyekeznek. Jól van. Valahogy helyre kell állítanunk a kapcsolatot. Tudnunk kell, hogy mi történik odalent. Már is. Na hát. Még jó, hogy ránk nem szereltek EKG készülékeket. Hallgass rám. Csomagolj és utazz kelet felé. Az mindegy. Kérlek, hallgass rám. Teljesen mindegy, hogy hová mész. Csak menj. Megtalállak. Gondolja, hogy helyes csupán egyeseket figyelmeztetni? Mikor szól a többi 6 milliárd imádottjának, hogy katasztrófa van készülőben? Ne siess el. Még van esély a győzelemre. Nézze, tábornok. A Fehérház felelősségteljes válaszra vár, valamint kidolgozott akciótervre. Ha az evakuáláson gondolkodik, azt tegyen nyilvánosan. Hogyne. Talán hívjuk össze a sajtót. Ezzel legalább jó nagy pánikot keltünk. Nem igaz? Mégis meddig óhajt még titkolózni? Maga kormánytisztviselő, mégpedig azé a kormányi, amely megvédi a népét, ha szükséges. Mindenkit. Néha maga a kormány sem tudja, hogy mit akar. És ha ez a maga Dr. Lawrence-szal csapatával teljesíti a küldetését, akkor mi is a miénket? Egyet értek. De hogy önmagát fedezze, még fontossági sorrendet sem tart. Így van? Hol járnak? 20 mérföld mélyen a terv szerint. Wakand itt Fielding tábornok, vétel. Wakand, válaszoljon! Központ itt, Wakand. Volt egy kis kellemetlenségünk, de ismét úton vagyunk. Jó magukat újra hallani. Merre járnak? A tip sikeresen részt vágott egy kemény sziklafalban. És mindjárt elérjük az első robbantási pontot. Már csak 50 lábnyira van. Leparkolhatnál itt valahol. Rendben, akkor lassítok. Úgy van, srácok. Ott vagytok az első robbantási pontnál. Készen állnak a feladatra? Mondja meg, hova kéri, és mi aktiváljuk. Betöltöttem a Spartan koordinátáit, pontosan arra a helyre tegyék. Te nem akarsz kimenni, igaz? Nem. Én inkább itt maradok, átnézem a rendszert, hogy a mágnesesség nem okozott-e kárt valamiben. Menjünk.
Kislépő is az embernek. Döbbenetes, mennyit költöttünk arra, hogy egy másik bolygóra lépjünk, miközben semmit sem tudunk arról, amelyiken élünk. Igazad van, Jake. Mi vagyunk az első emberek, akik 20 mérfölden a Föld felszín alá jutottak. Na jó, elég a nézelődésből, uraim, állítsuk be az első reaktort. Pontosan oda kell letetni. Innen mi jövünk, doktor. Ezért vagyunk itt. Rendben. Itt vannak a pontos Spartan koordináták. Csak óvatosan. Felkészült, százados. Igen, uram. Te mit csinálsz? Ez az, amire gondolok? Ozmium nitrát. Itt egy egész ér van belőle. Hát igen, ennek az anyagnak az olvadáspontja 5000 Celsius-ok. Kemény cucc. Keményebb, mint a gyémánt. Sokkal keményebb. Kezd te is szedni. Annyit, amennyit csak tudsz. Minek? A lencsékbe. Ettől még erősebb lesz a gép. Palmer, már azzal az erővel is elég kárt okoztál, amit van. Elég? Soha nem elég. Hihetetlen vasas vagy. Ez az a hely, százados. Ide tegye. Nyissa ki. Kifigyelte már, hogy kell a vakondot vezetni? Hogyan? Azt mondják, maga jó megfigyelő. Nyilván már képes elvezetni. Még nem, uram. Bonyolult szerkezet. Mire lerakjuk a második töltetet, képesnek kell lennie rá. Értettem, uram. Dr. Rollins, jelentést! Oda nézzenek! Az első bomba éles.
Sietnünk kell! Instabillá vált az üreg! Az első segélykészletet! Hozd ide a dobozt! Mi történt veletek? Keren! Indíts! Azonnal tűnjünk el innen! Ez a rengés megint kimozdított minket. Ellenőrzöm a második pont koordinátáit. Hol van McEwen? Meghalt, de inkább indítson! Már is indítok. Érzem a pulzusát. Bár nagyon gyenge. Tartson ki, Dr. Trink. Kitart! Egy darab. Szép munka. A Colville-ben végbe ment pusztító földrengés a tudósok szerint még mindig nem az utolsó abban a világméretű geológiai válságban. Egyre erősödnek. Mekkora volt az utolsó? 6,4-es, valahol Colville környékén. Tessék. Uram, hadd kezdjem azzal, hogy a lehető leghatékonyabb intézkedéseket tettük meg. Kérem, Miss Crawford. Nem most, fiúk. De van itt egy kis gond. Hé! Hey. Kitettük az első töltetet. Nem sokára kitesszük a másikat is. Segítsek! Persze, megnézhetni helyrehozható a kommunikáció. Ezt nem tudnám vezetni. 8 hónapig jártam tanki képzésre, de sokkal bonyolultabbnak látszik. Nem olyan nehéz, ha egyszer elindul. Ezzel megy, ezzel fúr. És persze nem kell lövöldözni, úgyhogy nincs is rajta tüzérségi fegyver. Uram. Hogy van Palmer? Magához tért. Jól van. Nem volt szívem elmondani neki a valós helyzetet. A rengés megváltoztatta a koordinátákat, de a fedélzeti komputer túl lassú, hogy feldolgozza. 2 napba is beletelik, mire megkapjuk az új koordinátákat. De sajnos erre már nincs 2 napunk. Beszélnék a központtal. Próbálja megjavítani. Igenis. Vakond a központnak! Vakond a központnak! Vakond a központnak! Hallanak minket? Központ, válaszoljanak! Semmi. A kéreglemezek elmozdultak a rengés során. És mi visszatesszük őket a helyükre. Csak hogy a robbantási pontokat úgy számoltuk ki, hogy feltételeztük, addig nem lesz mozgás, míg a csapat a föld alatt lesz. Nem is beszélve a robbantások méreteiről. De most megváltoztak. Igen. Akkor el kell írnünk őket.
Nekik is tudniuk kell, hogy valami baj van. Mert ha rossz helyre teszik le a tölteteket... Csak rosszabb lesz a helyzet. Mit tudunk tenni? Először ki kell számolnunk. Az új robbantások pontos helyét. Lehet néhány láb eltérés, de lehet egészen új hely. Aztán a második kérdés, hogy megfelelőek-e a töltetek, hogy esetleg nem túl nagyok-e, esetleg túl kicsik. Ez a komputer nem jó, nem elég gyors, hogy választ adjon a kérdéseimre. Mivel a kommunikáció leállt, keményebb eszközökhöz kell folyamodnunk. Fedezékbe. Ez ronda lesz. Betörünk a Vakond rendszerébe. Black, kéne néhány vezeték. Azonnal. Remélem, tudják, mit csinálnak. Eddig még mindig tudtuk. Állítod a tippet? Igen, le. Miért? Mert azt sem tudjuk, hogy jó irányba haladunk-e. Na de csak így leállni. És mi legyen? Semmit nem tudunk a koordináták nélkül. Lehet, hogy ez van a sors könyvében. Fogy az energia? Nem. Ez valami más. Üdv, földlakók, békével jöttünk. Ez igen! Itt vannak a srácok. A rendszerben? Ők azok, a lehető legjobbkor. Szedd le a legutóbbi rengés összes rezgési és mozgási adatát, és tedd rá a régiekre. Már is. Ez az. Most vesd össze az új adatokat az első robbantási ponttal. Már is. Mi van? Valami nem stimmel? Na jó. Újabb probléma. A második reaktorunk nem elég nagy. Nagyobb kell. De már csak az van. A Vakond. Itt a Vakond reaktora. Hayward százados. Ugye tudja, hogyan működnek a maga reaktorai? Igen. McEwen őrnagy szerint az elv megegyezik a miénkével. Így igaz. Tudna további töltést nyerni a Vakond reaktorából? Kaptam kiképzést robbantásból, de nem tudom... Képes rá? Megpróbálom. Nem akarom elvenni senki kedvét, de ha levesszük a Vakond teljesítményét, lehet, hogy nem jutunk vissza. A teljesítménycsökkenés megnehezíti az emelkedést. Vagy lehetetlenné teszi. Azért jöttünk ide, hogy megoldjuk a problémát. Azt mondom, csináljuk. Helyes. Benne vagyok. Én is. Jól van. Akkor munkára. Mélység 27,44 század mérföld.
Lehűltek a fűtőelemek. Kezdheti. Palmer, segítened kell. 12 megatonnára van szükség. Mennyi ilyet kell kivenni? Akkor... 3-at, de ha egyet is elszúrsz, nekünk örökre a sötétség marad. Ez a teljesítményünk fele. Viszont folytatni tudjuk a munkát. Százados. Felkészült. Igen, csak annyit kell tenni, hogy megbontjuk a hengert, és már készen is vagyunk. Más helyzetben értékelném a humorát, de ma inkább nem. Tegye a dolgát. Mi van? Talán nem izgulunk eléggé? Szeretnék túl lenni rajta. Lassabban. Csak nyugodtan. Még egy, és tényleg kész lesz. Jake, gondold meg, hogy tényleg ki akarsz-e vele menni. Ugyanis nem jönnél vissza. Úgy tűnik, leselkedett. Dr. Rollins, ne értse félre! Kérem, hadd magyarázzam meg! Mit akar ezt meg magyarázni? Miért? Küldték magát! Nem engem küldtek, hanem McEwent! Folytassa! Az volt a parancsa, hogy maguk közül senki se térjen vissza. De vele együtt meghalt a parancs is. Nem én vagyok a gyilkos. Ő volt az. Az a szaringász kapszula is oda lett vele, amit maguknak szántak. De maga McEwen halála után is jegyzetelt. Maga tudja ezt vezetni? Tudja? És maga? Ha ez a nő meghal, akkor mind itt rekedünk. Vissza akarok menni. Látni szeretném a családomat. Úgyhogy fejezzük be a munkát. Aztán menjünk vissza. Oké, fejezzük be. Tudod, te és ez a Jake jók vagytok együtt. Igen. Ah,
A talaj itt másmilyen, simán. Igen. Egy magma folyam folyt itt keresztül, nagyjából 1 millió éve, és ha most nem szúrjuk el, akkor ismét erre folyik majd. Ez lesz az a pont. Oda kell tenni. Rögzítem. És bekapcsolom az időzítőt. Mivel jó megfigyelő, tudja, hogy szinkronba kell hozni a másik reaktorral. Rendben. Megvan a jel a másik reaktortól. Helyes. Beállítom és utána aktiválom. Hőmérséklet 99 fok Fahrenheit, oxigén szint csökken. Hayward meghalt. Ráadásul a szerkezet nincs élesítve. De mi nem ismerjük az aktiváló kódot. Visszamegyek. Élesítem a bombát. Hogy mennél? Nem tudod a kódot. Majd kitalálok valamit. Jake, teljesen megőrültél. Nem az egész ezen a két robbanáson múlik. Hammer! Hammer! Hammer, mire készülsz? Nem maradhatsz le minden, Babér Jake. Én nem így fogok lelépni. Én fogom élesíteni azt a bombát. És itt is maradok. Én tehetek az egészről. És én akarom rendbe hozni. Nem ez a módja, hogy befejezd. Rengeteg időd lesz majd, hogy elszúrt. Úgyhogy most jobb, ha visszamész. Az lehetetlen, hogy téged itt hagyjunk, Palmer, ilyen nincs. Ez nem ajánlat, Karen. Ez parancs. Hidd el. Sokkal jobb lesz így. Dr. Rollins. Dr. Drake. Dr. West. Az energiaszintünk? Hát... nem jó. A hűtésünk? Rosszabb. Remek, benne volt a pakliban. Megpróbálom megemelni az energiaszintet, de... meleg lesz ide bent. Valahogy ki kell jutnunk innen.
Frank Parler. Bocs, öreg, nem hoztam virágot. Megint elindult. Hogy áll a második szerkezet? A helyén áll, de senki sem aktiválta. Sikerült. Még nincs vége. Eddig csak azt tudjuk, hogy mindkét töltet a helyén van. Bár a második nincs élesítve. Álljunk rá az első reaktorra. Emberek, azt hiszem rendszerhiba. A második szerkezetet is aktívnak látom. Ha még többet lekapcsolok, mi magunk is lángra kapunk. Nem jutunk vissza. Az első bányaakna még túl messze van. Gondolj valami hűvösre. Mint mikor sieltünk a hegyekben. A víz. Sosem vittél semmilyen fürdőhelyre. Nem, nem. Mondd, a Wakanda víz alól is fel tudna emelkedni? Igen, de még nem próbáltuk ki a rendszert. Akkor most kipróbáljuk, mert ha mondjuk 40 fokkal módosítanánk az irányt, akkor pontosan ide érkeznék meg. Ide. A Juan de Fuca szoros aljára. Ahonnan egyszerűen felkapna a felhajtóerő. Tudtam én, hogy miért szeretlek. Gyerünk! Tip vágja az utat! A legrövidebbet a felszín felé. Igen. A hűtésük meg mindjárt elszáll. Tudnom kell, hogy hol és mikor bukkannak fel. Srácok! Lenne egy kérésem. Nekem is árulják el azt a helyet. És hadd tudjam meg én előbb. Hát, hogy nem is Crawford? Kösz. Térnek a felszínre? Igen.
Kösz. Mi volt ez? Kértem néhány adatot. Ahogy én is. Adja át. Sosem kérek kétszer. Jöjjenek, uraim! Nézzük a szép oldalát. Most megtudom a választ arra, amin a tudósok egy életen át csak merengenek. Mi van ezután? Nyomja, csak nyomja, sietnünk kell! Adj neki, öreg! Jake, sikerült? Nem tudom, adj egy percet. Addig újraindítom a rendszert. Mondtam, adj egy percet. Ide nézz. Látod ezt? Nézd, hogy csendesednek el az aktív zónák. A lemezek elmozdultak. Sikerült. Nem kellene hazamenni. Igyekezzen, úgy vezet, mint a nagyanyám. Akkor indulás. Hajtson át rajta, hajtson át! Ott vannak.
Ott bizony. Ez az, sir! Miss Crawford, az irodája hívott, hogy nyilatkozna. Igen, úgy van. Az embereknek tudniuk kell, mi okozta ezeket a jelenségeket, és hogy mit tettünk azok felszámolásáért. Fel is vehetnénk? Ezért kérettem ide. Kezdheti! A hatalomvágy vagy az önteltség vezette döntés hibákhoz vezet, és sokan emiatt haltak meg. Az elnök mindenki számára egyértelművé kívánja tenni, hogy a kormányzatban nincs helye olyanoknak, akik elárulják a népet. Jake, mit csinálsz? Már tudod, megállok. De eveznünk kell. Nem muszáj partot érnünk. Ami nekem kell, az itt van. Mindig is itt volt. Ezzel nem vitatkozom. Látsz valamit? Hogyne. Mit csinálnak? Semmit. Hadd nézzem. Ne, mondom, hogy semmit. Akkor meg hadd nézzem. Csak beszélnek. Kibékültek, igaz? Dehogy. De kibékültek, hadd nézzem én is. Nem, csak beszélnek. Most hova mész? Ugyan sehova. Hova hátrálsz? Mondom, sehova. De, hadd nézzem! Ne! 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 Na! Ne! Annar ide! Ne! Elég! Köszönöm. Kérem.